megszokottól eltérően nem kék, hanem piros szerelésben fogadta a Tét Gáláját a János Somogy a 22. fordulóban hazai pályán, így a vendégek öltötték magukra a miénktől megszokott kék szerelést. A miénk kedvező előjelekkel várták a találkozót, hiszen mi a 7. helyen, míg az ellenfél a 12-en tanyázott a forduló előtt. Ősszel saját otthonában 6-0-ra győztük le a Tétet, úgyhogy joggal számíthattunk nagyobb gólarányú győzelemre ezúttal is. Rögtön a mérkőzés elején próbált tenni róla a János Somogy, hogy ez így is legyen. A 3. percben járunk még csak, amikor egy cserülövés Bocskó ügyelbajjal fogja. Szabados érkezett volna már középen. Komolyabb János Somogyi helyzet rögtön a mérkőzés elején. Cserinek meg volt a lövőkedve. Aztán egy szöglet, amit Furman csúsztat, és nagyon korán vezetés szerez a János Somogy. Az 5. percben Drobnics kanyarítja középre a szögletet. Furman magasra ugrik és megcsúsztatja, nincs rajt ember, és ilyen távolságból is nagyon pontos a fejes. Látszik, hogy aláhullik a labda, Bocskó mozdulni sem tudta, arra számított, hogy elkerüli majd a kapuját. 1-0-ra vezetünk. 7. perc. Cseri kompissal játszik össze. Aztán Szejc kap jó labdát, lemarad a becsúszó láb, innentől pedig ajtóablak helyzet. Szejc is beköszön, a 7. percben járunk, amikor 2-0 már az előny. Nagyon szellős hátul a téti védelem, viszonylag könnyen játsszák meg Szejcet a miénk. Lestről szó sem lehetett. 16. perc, az első téti lehetőség, egy lövés. Nem okoz problémát, a kipattanó már inkább veszélyes lehetne, aztán Szalainak kell eltakarítani a középről. Limpakter érkezett még Nagy Gergely lövése után. Nagy ugye János Somogyi múltan rendelkező játékos most már a Tét színeiben, aztán Winter zörrenti meg a hálót, de csak kívülről. A lövés nagyon szép, gól nincs belőle. Bocskó azért aggódhatott, mert ment a felső sarok felé rendesen a lövés. 21. perc. Baloldali János Somogyi akció, középre tett labda, átcsúszik valahogy a Bocskó hasa környékén, és 3-0 már, hegedűs a gólszerző. Szejctől kapott jó labdát, Bocskó nem állt a helyzet magaslatán. 26. perc, Drobnics, és egy nagyon ismerős gól a töltést, ahol ellen már láttunk hasonlót a Sportem Kupa elődöntőjében. Hasonlóan tekeri most is Drobnics. A különbség annyi, hogy ezúttal a kapus hozzá sem tud érni a labdához. Szinte ugyanonnan, szinte ugyanoda. Hasonlóan eredményes befejezés. 26 perc után 4-0 már az előny. 31. perc, megint egy téti ellen akció, egy sarkazós passz, aztán a lövés már nem annyira látványos. Nagy Gergely próbálkozik. Fél óra alatt összesen két helyzetig jut el a Tét, talán zavarhatta őket az esős időjárás is. A csúszós fűhöz is a miénk alkalmazkodtak jobban. 33. perc, szabados játsza tisztára magát, lerázza a védőket és nagyon higgadtan elgurítja a hosszú sarokba. Bocskó ehhez sem tud hozzáállni, nem okolható a kapus az 5 bekapott gólért, tehetetlen már ezekben a helyzetekben. Óriási a tempó különbség a két csapat között, átjáróházatéti védelem, 5-0-val fordultak a csapatok. Nem hagy a láb az eső a második fél időben sem. 48. perc. Pár. Hagyjuk, hogy lőjön, kopfról levágódik a labda, és ez aztán becsapja Bognárt, kis szerencsével ugyan, de szépít a Tét a 48. percben. 5-1 a mérkőzés állása, itt látszik, hogy nincs érkező ember középen, senki nem kaphatná meg a labdát. Mégis gól lesz belőle, összehoztuk hátul. 5 gólos előnyére ez nem akkora tragédia azért. 56. perc, nincs még János Somogyi helyzet a második félidőben, van viszont egy kis bizonytalanság hátul, és a második gólját szerzi már a Tét. Pár eredményes Limpakter beadása után. 3-ra olval az előny. Valamit változtatni kéne a második félidőben, mert nem csak helyzeteink nincsenek, hanem hátul sem állunk a helyzet magaslatán. 68. perc. Cseri Szejchez teszi vissza. Szejcs látja, hogy indul Drobnics, ő meg is kapja a labdát. Van lövés is, de elkerüli a kaput. Érkezett már a becsúszó védő, ez is zavarhat a Drobnicsot. Helyzettel tudunk válaszolni a két téti gólra. És a fél idő közepén jártunk már ekkor. 70. perc. Szalka játszik össze, Sebőkkel átmennek a teljes téti védelmen. Sebők nem tudja góllal befejezni az akciót. Ennél kisebb lehetőségekből is gól született már az első fél időben. Hát ez most nem jött össze. Helyzeteink már vannak a második játékrészben. A gól egyelőre várat magára.
Egészen a 73. percig, amikor Szabados kap jó labdát, megcsinálja a cselt, két védő között jól passzol, Sebőknek szerencséje van, még asszisztál egy védő is, aztán cserjön és bődületesen nagy gólt lő a hosszú sarokba. Nem volt ember Cseri Gergőn, pedig ismerhetik, hogy jó lövő játékosról van szó, és hosszú idő után újra gólt szerez. Tét mérkőzésen Cseri, jó 15 méterről, 6-2. 75. perc. Újabb János Somogyai akció, nem nagyon zár vissza a tét, létszámfölényben vagyunk az ellenfél 16-osánál. Még Cseri is megengedhet magának egy passz, Sebők, bőven van ideje felnézni, átvenni a labdát, és nagyon nyugodtan gurítja el, hasonlóképp Szabadoshoz, korábban így szerzett gólt. Visszaáll az 5 gólos differencia, 7-2 a mérkőzés állása 75. percben. 8 perccel később egy szöglet, Szabados a labda levétellel már helyzetbe kerül, és ő az első játékosunk, aki duplázott a találkozón, eddig mindenki egy-egy gólt szerzett, pedig ez már a 8. találat. 7 perccel a vég előtt 8-2-re vezetünk. Ahogy a labdát lekezeli, azáltal már megteremti a lövőhelyzetet Szabados. Nagyon messze vannak tőle a védők, hiába vetődnek elé ketten is. Bockó sem tud hárítani. Szabados második góljával 8-2, tehát a mérkőzés állása. Egy perccel később Szabados a szélen. Megint későn váltanak ki rá, visszateszi Szalkának, aki futtából lő. A kapus mozgásával ellentétes sarokba, ezt nem lehetett védeni. 9-2-re vezetünk, már 7 gólos a differencia. Volt egy gyengébb 20 percünk a második játékrészben, de megint akkor lövünk volt, amikor akarunk. 88. perc. Cseri meghúzza a szélen, középre teszi a labdát. Bockó véd, az ismétlés pedig mellé száll, Szejc nem tudott ismételni. Igazából ezt nagyon nem bánhatta. 9-2-re nyeri a János Somogy a találkozót, és megerősíti 7. helyét a bajnokságban. A jövő héten nehezebb ellenfél vár ránk, Kapuvárra látogat a csapat április 28-án szombaton, május 1-én pedig a Puskás-Ferenc stadionban 15 óra 30-tól a Bójelen a Sportem Kupa döntőjét játsszuk, ahova a szurkolói busz indul, jelentkezéseket még várnak a szervezők. János Somori ellen nem a győzelem reményével érkeztünk. Tudtuk, hogy jobb csapat eredményei is igazolták. Játék kosai magasan felülmúlták a mi játékosunk képességeit. Megérdemelt vereség. A későbbek folyamán igyekszünk ezt minél kisebbre redukálni. A fiúknak felhívtam a figyelmét a mérkőzés elején taktikai értekezleten, hogy ez nem a tavalyi tét már, hiszen azért itt a tavasszal egy-két olyan mérkőzést nyertek, illetve jó néhány pontot szereztek, úgyhogy mindenféleképpen szerettem volna arra felhívni a figyelmet, hogy ez már nem az őszi csapat, ahol 6-0-ra nyert a társaság. Úgy gondolom, hogy sikerült fejben is felkészíteni a csapatot erre a mérkőzésre, és mint kötelező győzelmet helyenként színvonalas játékkal, nagyon jó támadójátékkal sikerült megnyernünk.